Sziasztok! Ma tulajdonképpen ismét napelemes téma következik, azzal együtt, hogy valójában fém és fa munkák következnek ebben a videóban, hegeszteni, fémet vágni, fúrni, faragni fogunk, ugyanis az történt, hogy nemrég érkezett hozzám egy ilyen Wattcycle 100 Ah 48 voltos regbe szerelhető akku, és hamarosan érkezni fog egy szintén 48 voltos 6000 wattos inverter a Vevortól, egy ilyen, ami mindkettő leginkább napelemes rendszerekhez való cucc. És hát az a helyzet, hogy nyilván láttátok, nemrég volt róla videóm, hogy elkezdtem egy második napelemrendszert építeni a házhoz, deje inverterrel és akkuval, és hát egy harmadik fix napelemrendszert azt egyelőre én is túlzásnak éreznék, bár az a helyzet, hogy itt a műhelynek az áramellátásának a külön megoldásához igazából szóba jöhetne, meglátjuk, hogy mit hoz a jövő, de egyelőre nem gondolom, hogy ezt kellene tennem, hanem azt találtam ki, hogy ahhoz, hogy ezt az invertert és az akut tudjam tesztelni, és nektek is meg tudjam mutatni, és hogy a jövőben más hasonló akukat és invertereket is tulajdonképpen be tudjam illeszteni egy rendszerbe, és tudjam tesztelni és bemutatni, ahhoz készítek egy olyan szerkezetet, egy olyan állványt találtam ki, amire az ilyen akukat és invertereket, illetve a közöttük szükséges kapcsolókat, biztosítékokat úgy fel lehet szerelni, hogy azok egy egységet alkossanak. Ez egy fém állvány tulajdonképpen, amit kitaláltam, és ráadásul nem csak, hogy meg tudják tartani az akut, az invertert és az egyéb kütyüket, hanem például a Molnár kocsival alányulva ez így egyben összeszerelt állapotában ide-oda szállítható lesz, hogy például meg tudjam azt csinálni, hogy ezt így az akut, az invertert, meg a közte lévő biztosítékokkal mindenestől így egyben ezt a szerkezetet oda tudjam vinni mondjuk valamelyik napelem stringhez, és ott arra rá tudjam kötni, és ott is tudjam tesztelni például. És ugye ez azért is jó lesz, mert ezen cserélhető lesz, könnyen cserélhető lesz az inverter vagy alatta az akku, és így lehetőséget biztosít a számomra arra, hogy a jövőben más akukat és invertereket is könnyen teszteljek, ne kelljen a háznál lévő nagy rendszert megbolygatni, onnan kiszedni, meg oda berakni dolgokat, hanem legyen külön egy olyan, ami egyfajta ilyen tesztrendszerként használható. És hát ez jön most, egy fémváz szerkezet, és rajta deszka polc, illetve deszka hátlap, ami tartja az akut és az invertert, meg a biztosítékokat és egyebeket. A borítóképen már láthattátok, hogy milyen lesz ez az egész. Ennek az elkészítését mutatom be a mai videóban. Tartsatok velem! Itt alul a műhelyben a polc lábánál mindig itt tartom a maradék vasanyagokat, hogy ne rozsdásodjanak, meg itt vannak bent. Úgyhogy most is innen fogunk válogatni. Itt van például egy fél szál 40x30-as zárt szelvény, ez szerintem igazából erre a célra pont megfelelő lesz. Ha elő tudom innen bányászni. Aha, ez nem egy fél szál, ez csak körülbelül 2 méter. Úgyhogy még valamit kell hozzá találni. Illetve mégsem, mert az a helyzet, hogy megnéztem is, azok a darabok, amik itt vannak, azok valahogy így pont a hosszukra nem adják ki azt a szerkezetet, amit akarok csinálni, de ugye megmutatom, van nekem még máshol is alapanyagom, vagy hát igazából ez egy késztermék, itt van fönt a műhelynek a tetején, ez a konténerre én már csináltam korábban egy ilyen tetőt, hogy mindenféle, például a nem használt téli gumik is így jól elférnek, és mutatom, hogy itt van fönt egy ilyen 40x40-es zárt szelvényből készült szerkezet, hát nem tudom mennyire látod, ezek ilyen 3 méter hosszú darabok, ez még évekkel ezelőtt a Covid alatt terefutó versenyeket szerveztem, aztán azóta a Covid jól elvitte az egészet, és
ez egy ilyen rajtkapu, amire egy ilyen nagy molinót lehetett volna kifeszíteni, ilyen célra készült, és soha nem volt használva, mert valójában az a verseny, amit először akartam használni, az aztán valójában soha nem valósult meg, mert a néhány héttel a meghirdetett időpont előtt le kellett mondani a Covid miatt, mindegy. Ez évek óta itt áll, és hát rajtkapuként már nem fogom szerintem soha használni, mert nem akarok többé versenyt szervezni, és le is van festve feketére, úgyhogy inkább ezeket innen kihúzkodom, és ebből lesz. Igazából az a terv, majd megmutatom a szokás szerint nagyon minőségi tervrajzomat, hogy körülbelül ilyen 1,20 magas lesz az egész szerkezet, és az alul pedig egy ilyen 45x30 centis vízszintes tálcaszerű rész lesz, szóval összesen egy olyan, szerintem egy ilyen 4 méter körüli anyag elég hozzá, meg igazából egyszerűbb is, ha egyforma keresztmetszetű anyagból lesz az egész. Hát nézzük, milyen darabok vannak itt. Hát majd, tudod, ezen vannak felhegesztve ilyen fülek, ezt majd levágom. Na, itt van az említett magas minőségű tervrajz, hát körülbelül én ilyenekből szoktam dolgozni, de mivel a fejemben megvan, hogy mit akarok csinálni, nekem ennyi elég ahhoz, hogy a méretezéshez tulajdonképpen most az jön, hogy rámérem erre az anyagra a szükséges darabokat, az alsó téglalap alakú keretnek a darabjait 45 fokba fogom levágni, hogy így derékszögbe össze lehessen majd illeszteni belőle a téglalap alakú keretet, meg a függőleges lesz két 1 méter 10 centi hosszú függőleges oszlop, annak az alsó felét 90 fokba vágom le, a felső felét, ahol lesz egy vízszintes összekötő rész, azt pedig 45 fokba. Úgyhogy ez jön most, felmérek mindent, és ezzel a szalagfűrésszel levágom. Én nagyon szeretem, amióta megvan, mert ezzel végre tudok itt bent a műhelyben is fémet vágni, mert a gyors daraboló is olyan, meg a sarokcsiszolóval vágás is olyan, hogy iszonyatos port csinál az egész műhelybe, és azt utálom, az rossz a hegesztőberendezéseknek, meg a tüdődnek, meg mindennek. Ez viszont nem csinál port, hanem csak ilyen apró fémforgácsot, ami nem száll a levegőbe, meg jóval halkabb is, meg igazából szebb vágást is csinál, mint a gyors daraboló vagy a sarokcsiszoló. Na, levágtam a dolgokat, ez az alsó vízszintes rész, és akkor ez a nagy keret, ez pedig itt fog így fölállítva, ugye erre merőlegesen állni. Most egyelőre az jön, hogy ezeket a kilógó füleket, amit korábban ráhegesztettem még az előző szerkezet elvárásainak megfelelően, azokat most levágom róla, mert most ezekre itt nem lesz szükség, megcsinálom azt, hogy mindenhol, ahol hegesztés lesz, ott leszedem róla a fekete festéket, illetve egy kicsit így 45 fokba sarokcsiszolóval beköszörülöm a hegesztési varratoknak a helyét. Ezt más videókban is mutattam már nektek, ezt mindig érdemes megcsinálni, hogy legyen hova, ne csak az ilyen tompa varratoknál, ne csak ide a tetejére menjen a varrat, hanem legyen egy ilyen 45 fokban beköszörült V-alakú vápa, ahova bele tud rakodni a hegesztőanyag, hogy erősebb legyen a varrat. Ezt gyökölésnek hívják.
so many voices singing on the sea, yeah. Giving up all around me, faces full of pain. I try to play my music, they say my music's too loud. I try talking about it, I got the big one around, and when I roll with the Összeállítottam az alját, védőgázas fogyóelektródás hegesztés, korgon védőgáz, így ugye ez 2 mm falvastagságú zártszelvény, ezért ezt állítottam be a gépen, ehhez ő automatikusan 77 ampert állított, és 15,8 volt feszültséget, én azt egy kicsit feljebb tekerem, mondjuk 16,5 voltra, 0,8-as huzal, 9-10 liter per perc gázmennyiség, de hát ahogy mondani szoktam, a hegesztésnél a paramétereket mindig próbálgatni kell, nagyjából ez így kezdésnek valószínűleg megfelelő. Természetesen bevont elektródával is meg lehet csinálni ugyanezt, én ehhez a zárt szelvényhez olyan 70-80 amper közötti áramerősséget ajánlanék a 2,5-es bevont elektródához, és hogy ezeket az ilyen 5 centi hosszú szakaszokat ne egybe hegezd végig, hanem ilyen 1-2 centis részekbe, darabokban, akkor úgy le lehet csökkenteni az átégésnek a veszélyét. Ja, és tehát természetesen ezt mindig el szoktam mondani, ahhoz, hogy ne torzuljon el a szerkezet, így ez a derékszögek ne ferdüljenek el. Először mind a 4 sarkán kívül és belül is egy-egy pöttyel megrögzítem, aztán megfordítom az egész szerkezetet, ott is megpöttyözöm, és akkor utána fogom az átellenes sarkokat, mindig az egyik sarkot, és aztán az azzal szemben lévőt végighegesztve el lehet kerülni, hogy a szerkezet eltorzuljon. Mondjuk ez egy ilyen kicsi szerkezetnél kevésbé áll fent ez a veszély, minél nagyobb egy kaput vagy garázsajtót csinálsz, annál jobban oda kell ezekre a dolgokra figyelni. Hegesztés megvan, most jön az, hogy egy kicsit lekapjuk síkba a hegesztési varratokat, meg ugye ott ez lesz a vízszintes ilyen talprész, és a függőleges, ahol a függőleges rész ráilleszkedik, ott még a maradék festéket leszedem, hiszen olyan részt nem igazán illik festeni, vagy hegeszteni, ami festékes, mert ott nem lesz jó minőségű a varrat. Na és így áll össze az egész szerkezet, hogy ugye itt van ez a rész, és akkor ez pedig a függőleges, hát most pont el van döntve az egész, azért, mert így sokkal könnyebb összeállítani. Úgy is megcsinálhatnám, hogy ezt ide lefektetném, és ezeket az 1,20 hosszú darabokat így felállítanám, csak úgy sokkal nehezebb lenne megállítani. Ugye ez könnyebben megáll, ezért ezt a szerkezetet így célszerű összeállítani. Itt az asztal széléhez hozzáigazítottam, mivel az asztal ugye derékszögű, merőleges, ezért ugye itt mindenképpen ezek derékszögek lesznek. Ezt a kettőt hozzáigazítottam az asztal széléhez, ezért itt ezek a szögek is derékszögek lesznek. Ezt a szöget pedig itt ilyen mágnesekkel
állítottam be, meg itt is 2 mágnessel összefogtam. Soha ne azt csináld, hogy először egy részegységet odahegesztesz készre, aztán oda teszed a másik darabot, azt is odahegeszted készre, és így haladsz tovább, mert akkor a végén az lesz, hogy az utolsó hely, ahol be kéne rakni az utolsó darabot, az nem fog stimmelni egyáltalán, mert ott eltérés lesz, hanem mindig össze kell állítani az egész szerkezetet, az összes darabot a megfelelő szögbe összepöttyözni, és az egészet egyszerre kell összehegeszteni, akkor fogja jól kiadni a szerkezet, meg akkor lesznek a szögek is mind olyan, amilyennek lenniük kell. Sick of my satisfaction. Keeps me on the run. I try to play my music, they say my music's too loud. I try talking about it, I got the big one around. And when I want the precious, I got knocked on the ground by all this bullshit going down. Na, kész. Most megint végigmegyek az új varratokon is, és mindegyiket szépen síkba köszörülöm, és aztán miután meghűlt, utána ott, ahol a hegesztés történt, ugye nagy része már le volt festve feketére, így kevesebb lesz a dolgunk, de ott, ahol a hegesztés történt, ott keresek valami fekete festéket, és lefestem, aztán pedig jöhet a famunka, mert erre deszkákat akarok rakni, ami majd tartóként szolgál az inverternek is, meg a biztosítékoknak, meg egyebeknek. Time is surely wasting. There's no guarantee. Yeah. Smile is in the making. You gotta fight the powers that be. Fight the power. Fight the power. Fight it. Fight the power. Fight it. Fight the power. Fight it. Na, amint láthattátok, levágtam 10 darab ilyen 10 centis deszkát a megfelelő szélességre, olyan szélességre, mint maga a fémállvány. Ezek egyébként ilyen szétbontott raklapokból maradt deszkák, még hát kb. 10 éven keresztül 4 raklap volt az ágyunk, a francia ágyunk a feleségemmel, gyakorlatilag le volt csak rakva a nappaliba, és azon voltak rajta a matracok, és valamikor néhány éve azokat szétbontottam, amikor készítettem vasból, ugyanígy 40x40-es zárt szelvényből ágykeretet. Egyébként az ágykeret készítésről is van videó, ide beteszem, meg a raklapoknak a szétbontásáról is, ugyanis ahhoz meg ilyen raklap szétbontó szerszámot gyártottam, arról is van itt videó, azt meg ide beteszem. Szóval na, aztán azóta ezeket így használgatom. Korábban nem olyan rég, 2 éve talán készítettem az udvarba is egy ilyen kis kerti kiülő padot, azt is ilyen raklapdeszkából. Na, annak a linkjét is beteszem ide. Szóval használgatom, még van belőle szerencsére, és így nem kell anyagot venni. Hát vannak rajta ilyen szeglyukak, ugye, amik a raklap összeszegelésénél bele voltak ütve, de igazából ezekhez a dolgokhoz szerintem ez nem probléma. És azt is láthattad az előbb, hogy előfúrtam a szélétől 2 centivel beljebb, ugye ez 40x40-es zárszelvény, hogy annak körülbelül így a közepébe kerüljön a csavar, és mutatom, ilyen Opel önfúró, úgynevezett Opel csavarokkal fogom felrakni. Ez azért jó, mert ilyen, nézd meg, ilyen lapos
és széles feje van, és gyakorlatilag egy ilyen kis fúró fej a vége, tehát nem kell neki a vasban előfúrni, hanem egyszerűen csak ide teszed a deszkát a megfelelő helyre. Szerintem tök jó lett. Igazából a deszkákat én nem kezeltem semmivel, mert ez az időjárás viszontagságainak nem lesz kitéve, vagy bent lesz majd a garázsba letámasztva a fal mellé, vagy amikor használom, akkor nyilván nem fogom esőbe kivinni, szóval szerintem így natúran jó lesz a fal. Most nem tudom mit fölállítani, mert pont a plafonnál egy néhány centivel magasabb, mint hogy itt elférjem. Megjött az inverter, egy néhány órával ezelőtt hozta a DPD futár, úgyhogy gyorsan annyiban már megmutatom, hogyha itt van, még én se vettem ki a dobozból, hogy milyen. Meglehetősen picike egyébként, azzal együtt nagyon érdekes, hogy ez ugyanakkora teljesítményű 6 kW-os maximális kimenő AC teljesítményt tud, mint a DEE inverterem, ami a napelemrendszeren van, de hát ez jóval kisebb méretű, meg jóval kisebb súlyú ez a kis inverter. Nézd meg, itt van, ide ráállítom a csomagolására. Összesen 9 kg, a DEE az meg 27, de elvileg ugyanazt tudja. Baromi kíváncsi vagyok egyébként, hogy tényleg ennyi pénzért. A DEE az olyan 5-600 ezer forint, ez meg 145 ezer. Eszméletlenül kíváncsi vagyok, hogy ennyi pénzért mit tud. Így elsőre szerintem elég jól néz ki, teljesen elfogadható, és akkor így lesz majd ide szépen felszerelve. Na, holnap folytatjuk. Na, hát íme a kész termék, amint láthatod, összeszereltem azóta, felszereltem az invertert, egy kicsit csöpög az eső, és felszereltem az inverter és a kimenet, az áramvételi oldal közé szükséges firelét, kis megszakítókat, konnektorokat. Itt van az akku, azt is két ilyen gyors kötözővel ide raktam alá ilyen polifómot, tök stabilan áll így az egész, és amint láthattad, így a Molnár kocsival ez így szállítható is. Ennek a videónak nem célja, hogy magát az invertert meg az akut bemutassam. Ebben a videóban ezt a tartó szerkezetet akartam elkészíteni, ennek az elkészítését akartam megmutatni, de ezzel a jövőben fogtok szerintem elég sokszor találkozni, hát már csak azért is, mert a közeljövőben ennek az inverternek is jön külön egy bemutatója, meg ennek a Wattcycle akunak is lesz külön teszt videója, és hát ezentúl a jövőben az a tervem, hogy ehhez hasonló akukat, illetve invertereket ebben a tesztkörnyezetben fogom tudni tesztelni és videóban bemutatni. Annyit azért megmutatok, hogy működik az egész, benyomom az akut, ezen van egy ilyen kis megszakító, az áram kimenetét az kapcsolja, ezután lehet kapcsolni az invertert, az egy sípolással elindul, és ez olyan ez az inverter, hogy amikor be van kapcsolva, akkor mindig megy a hűtőventilátora, alapból egy ilyen nagyon halk kis fordulatszámon, és terhelés esetén pedig nagyobban, és akkor ebbe a két konnektorba úgy csináltam meg a rendszert, hogy két külön 16 amperes kis megszakító van a két külön konnektoron, mert ugye egy ilyen dugaszolóajzat az csak 16 amperig van hitelesítve, de így összesen 32 ampert le lehet venni az inverterről a két egymástól független dugaszolóajzaton, hogy lehessen tesztelni, hiszen azért ez is például egy 6000 wattos maximum kimenő teljesítményt tudó inverter. Annyit gyorsan meg tudok nektek mutatni, hogy
felkapcsolom a fírelét, a két kis megszakítót, és gyorsan bedugom a hajszárítót, és hallé! Na. Úgyhogy mára ennyit, remélem, hogy hasznos volt ez a videó a számotokra. Ahogy mondtam, inverter és akkubemutató is jön hamarosan, meg közben készül a második napelemrendszer a házra, sőt, elkezdtem egy második napelemrendszert kiépíteni a lakókocsira is, ezekről is mind jönnek videók, úgyhogy ha még nem vagy feliratkozva és ezekre kíváncsi vagy, akkor nyomj egy lájkot, iratkozz fel, és nyomj egy csengőt is, hogy értesítést kapj az új videókról, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!